Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish, don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in, and it's there when I look in your eyes. Love is in the air. Madeirát választották a világ legjobb szigetének 10. alkalommal idén, 10 egymást követő évben a World Travel Awards-on. Ez egy hatalmas megtiszteltetés a szigetnek. A turizmusban megfelel az Oscar-díjnak. Olyan hatalmas népszerűségnek örvendő szigeteket utasított maga mögé, mint Hawaii, Jamaika, a Maldív-szigetek, Mauritius vagy Zanzibár. Ha bárkiben kétség merülne fel, hogy vajon Madeira méltán kapta meg ezt a díjat, az nézze végig ezt a videót. Meg fogok mutatni pár olyan dolgot, ami szerintem ezeket a kétségeket el fogja oszlatni. Ha engem kérdeztek, nekem szemennyi kétségem sincsen, hogy Madeira ezt a díjat megérdemelte. Én is rengeteg szép helyen jártam már életemben, de sehova nem akartam még oda költözni. Madeira első alkalommal elrabolta a szívünket, és ide költöztünk. Ez azért azt gondolom jelent valamit. Kezdjük a strandokkal. Én nem azt mondom, hogy itt vannak a világ legjobb strandjai, de nézzétek ezeket a természetes medencéket. Ilyenből Madeirán akad bőven. A természethez való közelség Madeira egyik legerősebb vonzereje, legalábbis számomra az volt. Amellett, hogy gyönyörűek ezek a strandok, tényleg a természettel együtt fürdőzünk, hiszen tele van halakkal, rákokkal. A rákok azért inkább kint vannak a parton, tisztességes távolságot tartanak az emberektől, ők inkább egymással harcolnak a területért. De ha valakinek túl sok lenne a természetnek az ilyen szintű közelsége, annak nem szükséges ilyen természetes vízű medencékbe menni, hiszen van Madeirán rendes strand is. A legtöbb ugyan köves strand, de van homokos strandunk is. Caletában, Seychellben és Mexikóban. Seychellben fekete homokos, Mexikóban és Caletában pedig fehér homokos strand van. Ide a Szaharából hozzák a homokot. Mindazonáltal nem gondolom, hogy Madeira a strandjai miatt nyerte el ezt a neves díjat, hanem inkább a sokszínűsége miatt. Ha már a természet közelségéről beszéltem az előbb, nézzétek ezt a kis madarat. Madeirán nem ritka, hogy a madarak a kezedbe szállnak és a kezedből esznek. Ilyenekkel leginkább túraútvonalakon lehet találkozni, Madeirán ugyanis a gyönyörű strandok mellett vadregényes túraútvonalak is vannak, keresztbe, kosba szelik az egész szigetet, erdőn, völgyön, hegyen keresztül, szóval az aktív kikapcsolódás szerelmesei, a túrázás szerelmesei is elégedettek lesznek Madeirán. Hogy hányféleképpen lehet kihasználni a természetet, és ezt hányféleképpen ki is használják a madeiraiak, erről külön videót fogok csinálni. De most csak megmutatom érdekességképpen ezt az autómosási eljárást, amit itt a madeiraiak előszeretettel alkalmaznak. Rendszeresen hordják ide a turistákat, akik még attól sem riadnak vissza, hogy a nyitott tetejű jeeppel keresztül hajtsanak a vízesés alatt. Amit én nagyon szeretek még Madeirán, hogy tényleg látványosan és tudatosan törekednek a természettel való együttélésre, a természet és a környezetvédelemre. Nagyon szépen tisztán tartják a szigetet, és hogyha ez nem megy önerőből, akkor simán megkérnek turistákat is. Teszik ezt mind nevetve, jókedvűen, a világ legtermészetesebb módján, egyszerűen imádnivalóak az emberek. Ez Madeirának szintén egy hatalmas piros pont a részemről az emberek, de ezt már több videóban elmondtam nektek. Love is in the air, in the thunder of the sea. And I don't know if I'm just dreaming,
Madeira közkedvelt szörfparadicsom is, főleg az északi oldal rendkívül alkalmas jó kis szörfözésekre, sok szörfsuli is van, ez itt éppen Porto da Cruz, de Jardim do Mar, Paul do Mar, Madalena do Mar, ezek mind alkalmasak szörfözésre. Itt attól sem kell tartani, hogy cápa van a vízben, Madeirán semmilyen veszélyes állat nincsen, sem a vízben, sem a szárazföldön, sem mérges pókok, sem mérges kígyók, sem cápák. Azért lássuk be, ez nagyon nagy előnye a szigetnek. Itt csak galambokkal, gyíkokkal és ilyen cuki kis gekkókkal találkozhatunk. Ők szeretnek bejönni a házba is. És nem csak ilyen szempontból biztonságos, Funchalt többször választották már Európa legbiztonságosabb városának. Tehát mi, amikor kisgyerekekkel azon gondolkodtunk, hogy hova költözzünk, akkor Funchal és Madeira a közbiztonság miatt például nálunk első helyen szerepelt. Ezen kívül szuper kis játszóterek vannak, többnyire fantasztikusan gyönyörű környezetben, kilátással az óceánra, vagy a hegyek oldalában. Jól felszereltek, mind európai minőségűek, tehát azt fontos hangsúlyozni, hogy Madeira Európa. Love is in the air, in the whisper of the tree. Love is in the air, in the thunder of the sea. És bár Madeira egy sziget, de nekem az is nagyon tetszik, ahogyan kihasználják a lehetőségeket. Most például itt vagyunk a reptér alatt. Ezeken a hatalmas cölöpökön áll fölöttünk a repülőgépeknek a kifutója, amivel meghosszabbították a régi repteret. És itt alatta kialakítottak a gyerekek számára egy szuper kis atmoszférát, több focipályával, go-karttal, mászófalakkal, squash, tenisz, padelpálya, szóval nem maradt kihasználatlanul ez a hatalmas terület itt a reptér alatt. Something that I must believe in, and it's there when you call out my name. Love is in the air. Love is in the air. Madeira északi és déli részét többnyire alagutak kötik össze, vagy hatalmas völgyhidak. Soha nem lehet tudni, hogyha bemész egy alagútba, akkor a másik végén mi vár rád, lehet, hogy bementél napsütésbe, a másik oldalon meg esik az eső, vagy fordítva. Ez is egy csoda, ami Madeirához tartozik. Több videómban is elmondtam már, hogy ha Madeirára jöttök, akkor érdemes autót bérelni, és bejárni a szigetet keletről, nyugatra, északról, délre, minden irányban, mert gyönyörű helyeken lehet autózni. Ezen kívül csak így találkozhattok Madeira 1000 arcával, mert itt tényleg nem arról van szó, hogy eljön az ember és strandol egy hétig, hanem egyik nap strandolsz 26 fokban, másik nap a hegyekben túrázol 12 fokban, gyönyörű túrautak, hatalmas vízesések, elképesztően gyönyörű környezet, ami vár rátok. Délen leginkább a strandoké a főszerep, és a csodálatos naplementé. Love is in the air, in the rising of the sun. Az épített fehér homokos strandok nagy része itt található, de ez a fekete homokos, kavicsos, köves Praia Formosa az én nagy kedvencem, egyáltalán nem zavar engem itt, hogy nem fehér homokos a strand, vagy hogy van egy-két kő. Itt is nyugodtan lehet strandolni. Északon is vannak homokos strandok, az egyik legszebb madeirai strand, a Seychali például északon található. Amíg én a déli parton, a naplementébe vagyok teljes mértékben szerelmes, és nem bírom megunni, addig északon ez a vadregényes táj, ami engem mindig a hatalmába kerít, és inspirál. Ha elakadok a könyvemben, én ide jövök föl, és
hagyom, hogy átjárjon ez az energia, ami itt árad a hegyekből, az óceánból, a természetből. Ez mindig segít, motivál, új ötleteket ad, így nem nehéz fantazit írni. Egész Madeira olyan, mintha egy fantáziavilág lenne, mintha egy másik világban élnék, mióta ide költöztünk. And I don't know if you're illusion, don't know if I see it true, but you're something that I must believe in, and you're there when I reach out for you. Love is in the air, everywhere I look around. Love is in the air, every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish, don't know if I'm being wise, but it's something that I must. Madeira bővelkedik a szebbnél szebb kilátókban, mint például ez itt, vagy a Cabo Girao a déli parton. Ezeknek a különlegessége, hogy üvegplatformosak, tehát a lábunk alatt át lehet látni, és látjuk, milyen magasan vagyunk. Tériszonyosoknak valószínűleg egy rémálom, de egyébként fantasztikus élmény, és csodálatos kilátás nyílik. Azt gondolom, hogy a lenyűgöző panoráma elvitathatatlan, magáért beszél. Love is in the air, love is in the air. Oh, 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 Ezek az úgynevezett teleferikok, ahogy Madeirán hívják őket, hát ezek is keresztbe, kosba átszelik a szigetet. Nagyon sok van belőlük, le lehet menni a hegytetőről a partra, strandolni vele, át lehet menni egyik városból a másikba, Funchal központjából indulnak fel Montéba, a botanikus kertbe, és hát így le lehet menni ilyen kisebb eldugott strandokra vele. Ezek szintén meghatározó elemei, és nagyban hozzájárulnak Madeira jellegzetes, különleges hangulatához. Épp úgy, mint Madeira gasztronómiája, ez itt a híres nevezetes spetáda. Ezek többnyire babérágon fölhúzott marha vagy csirke hússzeletek, nagyon finomak, és körülbelül mindenhol lehet kapni Madeirán, és vannak konkrétan ilyen espetádára szakosodott éttermek, ahol csak ezt lehet kapni. Hasonló népszerűségnek örvend a bolo de caco. Ez egy ilyen kör alakú kis buci, amiben fokhagymás, petrezselymes vaj van, meg van pirítva, ez nekik olyan, mint nekünk otthon a lángos. Lehet street foodként kapni, de egyébként minden étteremben előételként ott van az étlapon, van, hogy oda hozzák anélkül, hogy kérted volna, bármilyen kenyeret kérsz, ezt fogod kapni, de egyébként finom. Mi egyébként mindent szeretünk itt, kimondottan jó volt Németország után Portugáliába átköltözni, és itt ez a rengeteg íz és különleges ételek, mi oda vagyunk érte. Ez itt a tonhalszték, ez helyi specialitás szintén, belül puha és rózsaszín, igazi friss tonhalszelet, nagyon-nagyon finom. Ami még ilyen helyi specialitás, és minden étlapon szerepel, ez a picado, ez így néz ki, ez olyan, mint egy pörkölt, sült krumplival, hasonló inkább a magyar brassóihoz. Nagy kedvencünk még a sült kesztenye, amit leginkább az Apácák völgyében lehet kapni egész évben, vagy pedig karácsony környékén már bárhol, bármikor Funchalban street foodként. Madeira híres itala a poncha, ami egy rum alapú, narancsos, citromos koktél. Erről és a Nikitáról is csináltam külön videót, ezeket én eddig soha nem láttam még. Ezek kifejezetten madeirai
helyi specialitások. Fagyott pohárba, vagyis ital. Ez a Nikita. Yummy. Muito obrigada. De egyébként mi odáig vagyunk a kávéjukért is. A német filter kávé után igazi mennyei megváltás volt nekünk a portugál kávé. A bevásárlási lehetőségekről és az árakról is csináltam külön videót, amennyibe kerül az Élet Madeirán címűt. Hát igazából azt lehet elmondani, hogy Németországhoz képest mi sokkal olcsóbban jövünk ki havonta a büdzsénkből, és körülbelül mindent meg lehet kapni, amit Németországban megkaptunk, vagy pedig helyettesíteni tudjuk helyi dolgokkal. Ezen kívül a lehetőségek tárháza rendkívül kibővült. A tengeri herkentyűkből itt jóval több van, mint korábban volt az életünkben, sokkal több halat eszünk, sokkal nagyobb a választék ezekből. Ugyanez a helyzet az olívaolajakkal is. Már az előző videóimban említettem, hogy itt a portugálok úgy vannak az olívaolajjal, mint a borral. Nagyon megválogatják, hogy melyiket veszik meg, nagyon fontos, hogy hol csinálták, hogy csinálták, nagyon sokáig tudnak róla beszélni, ha én itt valakit megkérdezek, hogy ebből a hatalmas választékból vajon melyiket vegyem, akkor biztos, hogy egy fél órára elkezdenek arról beszélni, hogy melyik a legjobb, és hogy mi alapján válasszak, nagyon cukik. Az időjárás Madeirán egész évben 20 fok körül van. Ez valami fantasztikus, csodálatos. Télen nincs hideg, nyáron nincs nagyon-nagyon meleg, bár az utóbbi években már 30 fokig emelkedett, ami szerintem nekem már túl sok, úgyhogy mi jobban szeretjük a telet. Télen a virágok ugyanolyan színpompásak, mint nyáron. Nem nagyon lehet érzékelni, hogy tél van, nem különösebben van karácsonyi hangulata az embernek, de azért próbálunk tenni, majd erről is beszélek még a videó vége felé. Ami télen jellemzőbb, hogy sokkal több csapadék van, de ennek a nagy része éjszaka hullik, és reggelre igazából nyoma sincs, tehát a napjainkat nem zavarja be. Ha mégis esik eső napközben, annak általában hatalmas szivárvány a vége, van, hogy egy nap 3-4 szivárvány is van. Ez csodálatos. Amikor mi ide költöztünk, a gyerekeink elnevezték a szigetet Szivárvány-szigetnek. Ennyi szivárványt mi még életünkben nem láttunk, mint amennyit itt az elmúlt 3 évben Madeirán télen. November végétől Madeira karácsonylázban ég, ez a sziget ilyenkor valami ékszeres dobozzá változik. Mi először karácsonykor voltunk itt, decemberben 2021-ben, és 2022. februárban ide költöztünk. Mi így láttuk először a szigetet, és egyből szerelembe estünk. A következő videókban a karácsonyi Madeirát fogom nektek bemutatni, ez most itt Funchálról is fogok még hozni videókat, de elmegyünk Porto da Cruzba, Santa Cruzba, Riviera Brávára, és megpróbálom a szigetet mindenhogyan megmutatni nektek karácsonykor, mert ez valami csoda, ami ilyenkor itt folyik.